i svoju su bazu podigli usred rita. Ono što je Bog i priroda stvorila kroz vjekove, zla ljudska ruka uništava. Uginule, ubijene divlje životinje. To su tragovi koji ostaju iza njih. I to naočigled. I uz pomoć plavih kaciga. Én Varga Darko, a jelenlegi Bejei járás elnöke vagyok. A családfámon keresztül is nyomon kísérhető terület történelme. Nevezetesen például a dédnagyapám Bálint István, aki jó így néhány évvel ezelőtt Beje főbírája volt. És lám, én is a leszármazottja, ma is hasonló posztot töltök be. Csak hogy azzal a különbséggel, hogy a feleségemmel és gyermekemmel 4 kilométerre az igazi otthonomtól. Baranyát és a bejei járásunkat úgy látom, mint egy érítetlen földi falu csomót, ahol az ott élők szépen gyarapodnak, építkeznek és szépítkeznek, de ugyanakkor gondosan vigyáznak az őket körülvevő természetre. Óriási lehetőséget rejt magában a víz, a folyók, amelyek gazdaságát eddig igazából még nem is használtunk ki. Meg kell terveznünk, hogy mit termeljük a földeinken. Feltétlenül kukoricának és buzának kell ennek lennie. Alkalmasabb a föld más növények termesztésére, amelyek esetleg kifizetődőbbek lehetnének. Tudjuk-e, hogy mi az egészséges élelem, és azt képesek vagyunk-e eladni a világpiacon? Tudunk-e idehozni vendégeket, turistákat az erdeinkbe, vizeinkre, a Kupácsi rétre, a falvainkba? Látom Baranyát füstöt okádó kémények nélkül, hogy nem szennyeznek. A jellegzetes panon házakkal, fehérre meszett homlokfalakkal, felújított gémeskutakkal, a vállalkozó kedvű baranyaikat, akik ekoélelem termelésre álltak rá, amit Splitből Stipe és Sibenikből Máta jár rendszeresen felvásárolni, de ugyanakkor egész Európában is keresettek termékeink. Látom az elégedett baranyaikat, amit a kéményeikre ismét hazaszállt a gólya, és a fecskéket, akik az istálok eresznei alatt fészkeket raknak. Szerintem Baranyát újjá kell varázsolnunk, kialakítani az arculatát. Itthon és a világon többet kell hallatnunk magunkról, az ekoélelmünkről, a gyönyörű falusi építészetünkről, halainkról és halászainkról, erdeink kis és nagy vadjairól. A mi termékeink mindenhol és mindig felismerhetőek legyenek, amelyek megfelelnek a világ bármely szabványának. Ehhez megvan a tudásunk és minden más adottságunk. Óvjuk környezetünket és használjuk ki a természet adta lehetőségeinket. Pitate me, o čemu sanjamo, čemu se nadamo, dok palimo svijeće ispod križa kojega smo postavili na Biljskoj cesti, nadomak naših njiva i napuštenih domova. Sanjamo o danu povratka i da počnemo raditi na jednom drugom snu. Da ovaj kutak naše općine pretvorimo u rajske dvore za sve ljude koji su željni mira, koji se znaju radovati i uživati u bogatstvu raskošne prirode. Sanjamo da se vratimo pod okrilje dvorca Vojvode Savojskog i da zaboravimo neke druge vojvode, musave, opsjednute mržnjom, koji se danas šepure u našim domovima. Znate, željela bih na kraju poručiti onima koji su nas protjerali i koji su u našim domovima. Baranjski narod je miran i strpljiv. Ne služi se varkama i obmanama.
Istinu treba dočekati. Mi čekamo. Tu smo, preko Drave. Čekamo znak za povratak. Ne čujem više lavež psa u daljini, ni škripu kola, lesa šuti. Travu zelenu jutrom ne ljubi biser je bijelo. S breza opada 3 put već list žuti. Mrtvaci u živom tijelu kmižu. To je moje selo.